Sziasztok, Giovanni vagyok, üdvözöllek a csatornámon, és a mai videóban a Bullet Journal-emet fogom nektek bemutatni, ami itt is van most előttem, és először beszélek egy kicsit arról, hogy miért is kezdtem el ezt a naplót készíteni, illetve a háttér történetéről, úgyhogy kezdjünk is neki, és tartsatok velem, hogyha kíváncsiak vagytok. Szóval én a Bullet Journal-t először Biszkov Fruzsinál láttam, az ő videóját be is linkelem nektek a leírásba. Ő elmondja, hogy pontosan mire is való ez a Bullet Journal, illetve egy kicsit a háttér történetéről is mesél, amiről én most nem fogok mesélni, én csak nagyjából a lényegét fogom elmondani, ami ugye az lenne, hogy ez a Bullet Journal olyan, mint egy napló igazából. Viszont vannak benne különleges oldalak, és szinte bármilyen oldalt hozzátehetsz, amilyet szeretnél, és nekem igazából ez volt az, ami nagyon megfogott. Tehát ez a különbség egy rendes napló és a Bullet Journal között, illetve az, hogy te magad készíted, te magad rajzolod meg, de az, ami leginkább megfogott benne, ezek a különleges oldalak, amikre te döntöd el, hogy miket írsz fel, jegyzel fel, és jó lesz látni majd, hogyha elkészül az egész Bullet Journal a 2019-es évben, hogy mik voltak azok a dolgok, amiket én oda feljegyeztem. A második dolog, ami miatt elkezdtem a Bullet Journal-t, az az, hogy én az a típus vagyok, aki nagyon-nagyon szervezetlen, én próbálok néha csinálni ilyen napi listákat, hogy na majd akkor betartom, és akkor azt csinálom egy nap, ami a listámat. Hát nekem ez eddig még sosem sikerült, soha. Úgyhogy arra gondoltam, hogy hát ha ez a kis füzet, meg a kis rajzolgatás, meg stb. Esetleg segíteni fog, de hát abból, hogy ma január 9-e van, úgy látszik, hogy még nem sikerült annyira, de majd el fogom kezdeni. Igazából még nem írtam bele semmit, hogy meg tudjam nektek mutatni, pedig már nagyon-nagyon vártam, hogy beleírhassak, úgyhogy azért is szeretném most megmutatni nektek. Annak ellenére, hogy láttam, hogy nagyon sokan tettek fel ezzel kapcsolatban videót, hát én már elég régen elkezdtem ezt megcsinálni, megvettem, stb. És mindenképpen meg szerettem volna nektek mutatni videóba, úgyhogy hát ez van. De szerintem nem probléma, hogyha többen is megmutatjuk, nyilván mindenkinek más egy kicsit a naplója, és nyilván találtok benne olyan elemeket, amiket másnak is láthattatok a naplójában, igen. Ugyanis sok ötletet másoktól vettem, volt olyan ötlet, amit én találtam ki, úgyhogy esetleg az még érdekes is lehet a számotokra, hogy hogyan néznek ki ezek az oldalak. Remélem mindent elmondtam, amit szerettem volna, esetleg valamit kihagytam, akkor még a lapozgatás közben el fogom nektek mondani, és akkor nézzük is meg, hogy milyen lett a 2019-es Bullet Journal-a. Na, hát itt is vagyok. Sziasztok! Lehet, hogy egy kicsit fád a kamera, de ha egy kicsit is előrébb döntöm, akkor felborul, úgyhogy így maradom. Remélhetőleg minden látszódni fog, és akkor kezdjünk is neki a dolognak. Amúgy, mielőtt belekezdek, ez egy Dolce Blocco pöttyös napló, amilyennek a Bullet Journal-nek lennie kell elvileg, mert próbáltam már kockás füzetbe, de annyira nem tetszett a végeredmény, úgyhogy mindenképpen szerettem volna egy ilyen pöttyöset, úgyhogy ezt találtam. Legalább 3 vagy 4 boltot felkerestem, mire találtam egyet, sajnos nem volt olcsó, és azóta már látom, hogy vannak olcsóbbak is máshol, úgyhogy most már így jártam, ez van, ezt kell szeretni, de viszont nagyon-nagyon tetszik, és szinte alig fogja át az oldalakat, úgyhogy egy-két olyan oldal van, amit átfogott, úgyhogy nagyon-nagyon elégedett vagyok ezzel a kis naplócskával, és akkor nézzük is, hogy milyen lett. Először is itt a hátulját fogom nektek megmutatni. Itt vannak a színek, amik vannak nekem, ezek eBay-ről vannak rendelve, ezeket a Lidlben vettem, ezekkel színeztem végig, és azt hiszem, hogy 1600 forint körül vettem ezt a rengeteg sok színt a Lidlben, és végig azzal színeztem, úgyhogy semmilyen drága tollat nem vettem, illetve voltak még korábban ilyen stabiló tollaim, de azokat inkább csak az ilyen betűk színezésére használtam. Na, de nézzük is, hogy milyen lett. Ez az első oldal, a 2019-es beköszönő oldal. Hát többször is átszíneztem ezeket, mert valahogy nem voltam elégedett, és még mindig nem vagyok vele 100%-osan megelégedve, de most már ilyen lett, nem vagyok egy nagy rajztehetség, azt el kell mondjam nektek. Minden rajztudásomat bevetettem, hogy ezt meg tudjam rajzolni,
de valahogy nem vagyok vele 100%-ig megelégedve. Vannak olyan oldalak, amik sokkal jobban sikerültek, viszont valahol el kell kezdeni, és azért annyira rossz nem lett, ezek a virágok kifejezetten tetszenek, meg a felhők. Valahogy itt a középső részen romlottak el egy kicsit a dolgok, de annyi baj legyen, nézzük is tovább, hogy milyen lett. Aztán itt a következő oldalon csináltam egy ilyen emlékes oldalt, és tettem is pár képet ide. Ezre az oldalra is tervezek még képeket rakni, csak az nem publikus, úgyhogy azt azért nem is tettem még rá. Úgyhogy most már tényleg itt az ideje, hogy megmutassam nektek ezt a könyvecskét, mert már egy jó ideje tervezem, csak egyszerűen mindig volt valami, ami miatt nem volt időm leülni és megcsinálni, de most itt vagyok és megcsináljuk, és ezt majd meg fogom csinálni, hogyha vége van a videóra. A következő oldalon ezt biztos láthattátok Viszkok Fruzsitnál is, mert nála is pont ugyanez van. A 2018-as év legjobb pillanatai, illetve célok, legalábbis ez a kettő, és ezt az úti célok részt még ide tettem, mert a legjobb pillanatokhoz nem fogok olyan sok mindent írni, szerintem, hogy egy egész oldal kelljen hozzá, ugyanis hát azért voltak nyilván jó pillanatok, de szerintem simán el fog férni erre a részre, és ezt a táskás megoldást is nála láttam, ami nagyon-nagyon tetszett, már a 2019-es naplójánál, és ezt én is megcsináltam, és még rajzoltam ide egy virágot is, illetve ezek a kihúzások is nagyon tetszettek, úgyhogy ezzel a két oldalon nagyon-nagyon elégedett vagyok, nagyon tetszik, és alig várom, hogy kitölthessem az oldalakat. Menjünk is tovább, nézzük meg a következő oldalt, ami a Future Log lett, vagyis hát azt el kell mondjam nektek, hogy a naplóm félig angolul van, félig meg magyarul. Ahogy éppen jobban tetszett maga a szöveg felírása, úgy használtam. Tehát ezt azért írtam angolul, mert így jobban tetszik. És ide fogok mindent gyorsan bejegyezni, ami az egész évre vonatkozik, mert nyilván mindig csak egy hónapot csinálsz meg. És hogy lásd, hogy mi lesz az egész évre a programod, ezért kellett ez az előremutató. Szóval ez a napló rész. Na, hát haladjunk is akkor tovább. Itt még mindig ugyanaz van, ugye ez egészen decemberig, úgyhogy most erről már nem beszélnék. A következő oldalon születésnapok vannak, ahol így írtam fel a betűket, amúgy akár hisztek, akár nem, a saját magamtól csináltam meg így, amikor már látom, hogy mindenkinél így van, úgyhogy semmi baj, viszont a lufis részt azt valahonnan néztem, hogy vannak ilyen kis lufik, és nagyon tetszettek, úgyhogy azt is lemásoltam, illetve hát azt hiszem, hogy 11 lett, nem 12, és az azért van, mert nem hónapra csináltam ezeket a lufikat, hanem csak pár ember nevét bele fogom írni, illetve a névnapokat is ide fogom felvezetni. A következő oldalon az ajándékötletek vannak, ami nagyon tetszik, ezek is ajándék, amit ide rajzoltam. Ahhoz képest, hogy amikor először megrajzoltam, borzasztóan nézett ki, és teljesen el volt rontva, úgyhogy az egészet átszíneztem egy ilyen feketével, meg egy ilyen ezüsttel. Úgyhogy ezt a feketét, ezt eBay-ről rendeltem, amivel végig rajzoltam az egészet, nagyon szuper volt, hogyha gondoljátok, akkor leteszem a leírásban a linket, és ide tettem egy ilyen fekete papírt, amire rá tudom írni az ajándékötleteket, ami itt van, ez az ezüst szín, ez olyan, hogy lehet írni vele fekete papírra, illetve van egy fehér tollam is, úgyhogy ide fogom majd felírni az ajándékötleteket. Nem tudom, hogy miért koszos egy picit ez a papír. Érdekes. Na jó, nem tudom mennyire látszik a kamerában. Haladjunk tovább, és itt lesznek a videó ötletek. Hát ide egy nagyon kis szuper asztal, számítógépes dolgot csináltam. Az már kérdéses, hogy mennyi dolog fog ide beleférni, mint videó ötletek, ugyanis nekem rengeteg videó ötletem van, és valószínűleg ez nem fog elférni ennyi helyre, úgyhogy lehet, hogy ezt nem a legjobb módon csináltam, viszont valószínű, hogy a havi tervezőben is lesznek majd videóötletek oldalak, úgyhogy annyi baj legyen. És a másik oldalon pedig a kívánságlistát találhatjátok. Ez az a két oldal, amit teljesen magamtól találtam ki, hogy hogyan fogom megcsinálni, sehol nem láttam ezt a fajta megoldást, viszont nekem nagyon tetszik, főleg ez a kis videóötletes dolog, jól néz ki, annak ellenére, hogy elég kicsi a hely, de hát ez van. És a kívánságlista pedig ilyen, mintha kis posztitok lennének, direkt olyan színűre színeztem,
és ezekre fogom ráírogatni, hogy miket szeretnék. Igazából talán pont ennyire rá is fér az a 2-3 dolog, amit elterveztem ebbe az évben, amire még szükségem van a videózással kapcsolatban. Illetve ugye rajzoltam még ide egy ilyen kis zsákot, amiből kijönnek ezek a kis posztitek, úgyhogy ez volt a maximális teljesítmény, amit ki tudtam hozni magamból, mint ötlet, de nekem kifejezetten tetszik a végeredmény. A következő oldalon a filmek és a tévésorozatok vannak. A filmest, ezt már biztos láthattátok másnál is, hogy ilyen hasonló, én is ezt mástól néztem, és nagyon-nagyon tetszett, viszont ugye itt fölül kellett volna lenni a csíkoknak, én meg oda oldalra tettem, mert valamiért nekem így jobban tetszett, és ezt is angolul írtam rá, mert ez is nagyon-nagyon tetszett, hogy így van írva, és a tévésorozatokat is. Igazából amit tudtam, azt angolul írtam, legalább gyakorolom egy kicsit az angolt, ez volt a lényeg, és ide pedig egy tévét rajzoltam. Ide még tettem hozzá kis gombokat is, és hát elég sok tévésorozatot nézek, úgyhogy nem a tévében, hanem Netflixen. Erről tervezek majd egy külön videót is, ahol a top 10 sorozatomat mutatnám be nektek. Szerintem ezek a sorozatok elérhetőek magyarul is, úgyhogy ti is meg tudjátok nézni, hogyha esetleg valaki csak magyarul szeretnék megnézni, de tényleg jó a Netflixen nézni angolul, mert gyakorlásnak szerintem kiváló. Haladhatunk is tovább. Az utolsó oldal az ilyen 2019-es dolgokból, ez a könyvek dolog, ahova az elolvasott könyveket fogom írni. Tervezek idén nagyon sok könyvet elolvasni, ebben eddig nem voltam túl jó, igazából nem nagyon olvasgattam. Az előző évben 2-3 vagy talán nem tudom hány könyvet olvastam, azokat is inkább angolul, gyakorlás kedvéért, úgyhogy ez az oldal is nagyon-nagyon tetszik. Ezt is valahol láttam, és egy kicsit azért a saját ízlésem szerint formáltam, úgyhogy nagyon-nagyon tetszik, és akkor jöhet is a januári oldal, amivel egy kicsit bajban voltam, mert ezt a kis pingvint, ezt legalább 50-szer rajzoltam át, aminek az lett az eredménye, hogy átfogta sajnos a lapot, úgyhogy ez az egyetlen oldal, ami át van fogva, viszont a felirat az nagyon tetszik, meg a kis havas dolgok, ezek a kis hópelyhek, nekem ez az oldal kifejezetten tetszik, csak sajnálom, hogy át lett fogva így a másik oldalra, de annyi baj legyen, majd hogyha ki lesz töltve, talán nem lesz annyira rossz. Itt folytattam a hópelyhes történetet, talán már egy kicsit sok is lett az igazság. Ide még lehet írni dolgokat, és ez a havi előjegyző naptár, ahol még nem tudom, hogy mit fogok írni. Még nem találtam ki pontosan, mert nekem ez az első igazi bullet journal, amit megcsinálok, úgyhogy majd kiderül, hogy pontosan ide mik kerülnek. Ha kíváncsiak vagytok rá, akkor majd a későbbiekben beszélhetek erről is. A következő dolog a heti előjegyzés, amit így csináltam meg, minden oldalon így néz ki, csak a színek változnak néhol. Nem tudtam még, hogy melyik legyen az igazi, úgyhogy többféleképpen is kipróbáltam. Nézzük meg az összeset. Ugye itt lila lett, itt teljesen színes lett, és itt kék és rózsaszín. Illetve itt van az utolsó. Szerintetek melyik sikerült a legjobban? A színes, a kék, a lila? Szerintetek melyik lett a legjobb? Úgyhogy igazából itt is mindent angolul írtam fel, ennek viszont az az oka, hogy az Y-t szépen ki lehet húzni, mert mindegynek Y-nal van a vége, kivéve a tudó, de az most nem jön ide. Ugye én 4 helyet hagytam, és külön még a tudót is, mert nekem szombat-vasárnapra is biztosan lesz annyi minden, amit fel kell jegyezni, hogy kell az is. És következhet is az egyik nagyon-nagyon kedvenc oldalam, szintén, szerintem nagyon jól sikerült. Ezt is láttam valahol, ezt a megoldást így felírva, és egészen el vagyok döbbenve, vagy egész szépen le tudtam rajzolni, vagy írni ezeket a betűket, annak ellenére, hogy én nem tudok így írni. És próbáltam gyakorolni sem, de annyira nem sikerült, viszont egész szépen át tudom őket másolni, és nekem nagyon-nagyon tetszik. Ide az ilyen kiadások fognak kerülni, amik a videózással, meg egyéb dolggal kapcsolatos, és ezeket mindenképpen nagyon szeretném vezetni, ugyanis nagyon fontos, hogy félre tudjak tenni az új mikrofonra, ugyanis kéne egy mikrofon még a kamerához, mert sajnos az még nincsen. És itt tettem egy ilyen szokáskövetőt, ami hát jelenleg itt viszont magyarul vannak a dolgok, szóval látjátok, hogy azért nem mindenhol, legalábbis némelyik angolul van, némelyik magyarul, úgyhogy nagyon jó, és hát meglátjuk, hogy milyen lesz. Nem vagyok teljesen elégedett ezzel a szokáskövetővel. A felirat tetszik, de valahogy nem sikerült olyan jól,
mint ahogy elterveztem, úgyhogy meglátjuk, milyen lesz, hogyha majd ki van színezve, illetve azt hiszem ez az utolsó oldal. Igen, ez az utolsó oldal, ez pedig a Mollyval kapcsolatos. A Molly, ha esetleg nem tudnátok, ő a kiskutyám, egy Golden Retriever kutyus, aki jelenleg kutyasuliba jár, és ide felírtam azokat a szavakat, amiket ő ismer, ugyanis nagyon fontos, hogy mindig ugyanazt a szót mondjuk neki egy bizonyos dologhoz. Tehát ne azt mondjam neki, hogy csücs, ha azt akarom, hogy üljön, hanem azt, hogy ül. Mert csak így fogja megjegyezni azt a bizonyos szót, amit elmondok neki. Úgyhogy ide felírtam, hogy biztos legyen. Pláne azért is, mert amit én nem tudtam, és esetleg nektek is érdekes lehet, hogy a pacsi az kétféle kell, hogy legyen mindig. Az egyik a jobb, a másik a ballábas pacsi. Nálunk a ballábas pacsi az a pacsi. Amit még nem írtam fel ide, az a jobblábas pacsi. A jobblábas pacsi az a mancs. Úgyhogy az még hiányzik innen. Ennyi is lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek, és ne felejtsétek el megírni, hogy melyik volt a kedvenc oldalatok, illetve azt is, hogy szeretnétek-e, hogy a februári hónapot azt megrajzolva megmutassam, hogy rajzolom nektek, vagy elég, hogyha megmutatom, ha már készen van, illetve egyáltalán szeretnétek-e, úgyhogy kíváncsi vagyok ezzel kapcsolatban a véleményetekre. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, ha szeretitek, amit csinálok és szimpatikus vagyok, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!